Zsolt már bemutatott, nem baj, hogy ülve maradok. Nem haragszik meg érte senki? Köszönöm. Próbáltam formabontón megjelölni a helyszínt, meg a dátumot, mert az olyan unalmas szokott lenni. Jó, dióhéjban ez lesz, amiről kérték, hogy beszéljek. Annyi ennek az előzménye, hogy volt korábban 2 vagy 3 évvel ezelőtt egy olyan projekt, ami nagyon sok állami tulajdonban lévő vízügykezelt csatorna vagy kisvízfolyás felmérését érintette, és akkor kerültünk kapcsolatba a Zsoltékkal úgy, hogy ők a PCS-be beágyaztak egy külön erre a célra elkészített modult, aminek hidromodul lett a neve, találóan, és akkor ugye a projektnek az volt a kívánalma, hogy volt valamilyen műszaki végtermék DXF formátumban, amit el kellett készíteni, helyszínrajz, keresztszelvények, hosszelvény és egyéb műszaki tartalmú dokumentáció, illetve készüljenek fényképek, ugyanis itt a felmérés az keresztszelvényszerű felmérés volt. Amikor a vízügyek ezt megkapták tesztelésre, a PCS-t és ezt a beágyazott hidromodult, akkor elkezdtünk azon töprengeni, hogy mi az, amire még nekünk kapóra jöhet, mert ugye itt a Bálint mondta azt, hogy jobb az, amikor az embernek megtanítják az alapokat. Hát én szereljük szét a rádiót és nézzük meg, hogy működik fajta vagyok, tehát elkezdtem nyomkodni, nem sikerült, megint elkezdtem nyomkodni, sikerült, és nagyon sok mindent sikerült megtapasztalni, és az volt az első érzés, amikor elkezdtem vele dolgozni, hogy az tiszta sor, hogy egy olyan formára, ami egy mederforma, tehát egy vájú, és annak a környezete, annak az elkészítésére kiválóan alkalmas, de mi az, amit még esetleg ki lehetne belőle hozni. Szóba került, hogy esetleg töltésmérés lehetne vele dokumentálni, ami gyakorlatilag egy medernek az inverze, ha fejreállítom. Van benne potenciál, de mivel más a működési elve, nem biztos, hogy még ebbe a formájában jó. Viszont kipróbáltam Dunai felmérésre, ugyanis volt egy olyan munkánk, hogy szóba került az, hogy esetleg mederkotrást végeznének egy mellékágba, amire volt lidáros parti felmérés és multibeames meder alatti felmérésünk, illetve volt single beames felmérésünk is, illetve ugye nekünk vannak olyan kezelt területeink, amik tározó területnek vannak kiszemelve, és ugye a tavalyi év árvize után volt most már az a téma, hogy vizet a tájba és esetleg magántulajdonú területek elárasztásáról is szó lenne. Tehát, hogy milyen tározó felmérésekre jönne még ez az egész nekünk kapóra. Amit mondjuk egy vonalas jellegű ilyen objektumnál először én tisztáznék, ugye az a vízhozam, az egyik kedvenc szavunk, amivel szeretünk foglalkozni, ami semmi másból nem áll, csak egy területből és egy sebességből. Ugye a sebesség az itt most nem fontos, viszont a területnek ez mondjuk azt, hogy 3 jellemző, vagyis a medernek a 3 jellemző része, a partél, a rézsű és a fenék, ugye ebből egy víz alatt van, a másik 2 víz fölött van, és abból is a legsarkalasabb talán ez a partvonal, már csak azért is, mert ugye a partvonal fogja eldönteni azt, hogy ezt a vájút meddig tölthetjük meg vízzel, mi lesz, aminek szerepe lesz abban, hogy mi az a tározható térfogat, amivel számolni lehet, mert ugye egy mederbe is lehet vizet tározni, nem csak egy nem mozgó víztestben. A másik, ami miatt fontos a partvonal, hogy ugye fűződhet hozzá egy olyan jogi hatás, hogy ez a kormányrendelet ez rendelkezik arról, hogy ez a partvonal, ugye a jogszabály partvonalnak hívja, a partvonal mellett lenne egy elhagyandó terület, ami egy fenntartási sáv jelleggel bírna azért, hogy ezt a medret valamilyen úton, módon karban lehessen tartani. Ugye itt a probléma az,
bár legalábbis az én területemen, mert én Bajáról jöttem, hogy ez egy síkvidéki terület, tehát bármilyen folyóvíznek a lejtése az elég csekély. Na most, hogyha egy mederbe a víz nem folyik, akkor itt lehet is látni, mert sikerült egy olyan képet csinálnom, hogy itt lehetett, ugye itt rendelkezésre állt lidáradat, amikor ez készült, valószínűleg itt volt a vízszint, és hogyha a partéltől lefelé eső részt medernek tekintem, már pedig ugye annak kell tekintenem, akkor itt van valamilyen vegetáció. Ha nincs lejtés és nem folyik a víz, akkor ami a vízbe kerül, az az összes szerves lebomló dzsuba, az mind valamilyen vegetációt vagy feliszapolódást fog eredményezni. Hát ez a beépülő modul, ez úgy jelenik meg, hogy ezt a menüsort fogja generálni. Itt ez az alsó menüsor. Próbáltam csinálni egy csomó képet a meder, vagy magáról a menü szerkezetről. Ugye ez úgy épült, az volt a koncepció, hogy van egy fő vízfolyás, amivel dolgozok adott projektben, és abba a fő vízfolyásba lehetnek becsatlakozó vízfolyások. Mindegyiknél ábrázolom valamilyen szinten a meder tengelyt, amit itt középvonalnak neveztek el, a partvonalat, ugye erről az előbb beszéltem, és egyéb kiegészítő dolgokat. Hozzá tudok, hát ez nem sikerült, nem volt túl sikeres, de síkrajz feliratok és keresztszelvény, vonalak, tengelyekre annyit előtt meg. Ugye föl tudom díszíteni magát a műszaki végtermékemet egyéb síkrajzi kiegészítő dolgokkal, amik mondjuk azt, hogy a feldolgozás szempontjából fontosak lehetnek. Ugye ebbe a projektbe semmi más nem volt a cél, csak azt a geometriát kellett ábrázolni, ahol a víz lefolyik. Én nem földmérő vagyok, hanem vízmérnök, tehát én kicsit más szemmel nézem ezt az egészet. Geometriát kell mérnem, tehát én ilyen, nem mondom, hogy púpnak kaptam a hátamra azt, hogy ilyen földmérési dolgokat csináljak, mert nem értek annyira hozzá, mennyire szeretnék, viszont nagyon szívesen csinálom. Ennél a csatornánál az alapkoncepciója az volt a Zsoltnak, hogy a víz fölötti rész meg lenne valamilyen lidár felmérésből, a víz alatti rész ugye nem a zöld lézer, jól mondom? Zöld lézer, ami belát a víz alá? Igen. Ide szerintem egyébként se látna be, mert ezek a vízfolyások, ezek nem olyanok. És ugye a víz alatti részek valamilyen pontszerű mérésből állnának elő. Azt hiszem, hogy ez egy RGB nézet, amit választottam. 100 méterenként szelvényeztünk, ott, ahol itt most pont van egy becsatlakozó vízfolyás, amit tök jól nem látszik, itt pedig van egy zsilip, aminek a rajzát most nem kapcsoltam be, de ugye onnan föntről jön lefelé a vízfolyásunk, ott van neki egy mellékága, és ott vannak a mért pontok. Ugye az volt ugye az ötlet, hogy akkor lidár, pontszerű mérés, és abból a kettőből talán össze lehetne hozni. Hát ugye ő tudta, hogy azok az adatok lesznek a fontosak, amik eljutnak majd a padlóra le. És igazából ez teljesen jól működött is, mert bár annak ellenére, hogy ennek a vízfolyásnak például ez 50 km hosszú, van olyan része, ami valamilyen szintű védett területen belül folyik, és egy jelentősen erdős terület. Van olyan része, ami gyakorlatilag csak ezzel mondjuk azt, hogy alsó vegetáció, tehát low vegetation, az van benne, vagy valamilyen művelt terület. Ebből azért elég jól össze lehetett hozni azt, hogy
meg lehessen rajzolni ezeknek a vízfolyásoknak a keresztszelvényeit. Na most én, amikor ezt elkezdtem csinálni, akkor se értettem a pontfelhő osztályozáshoz, meg még most se értek hozzá. Viszont az volt a jó abba, hogy össze-vissza nyomkodtam, persze ez inkább olyan tudományosan össze-vissza, hogy találtam benne például ezt a magassági kapcsolót, ami nekem nagyon-nagyon hasznos volt, mert azzal ki tudtam szűrni azokat a dolgokat, amiket úgy éreztem, hogy tök haszontalanok. Ugye de próbáltam egy olyan képet csinálni, hogy látszódjon, hogy mik voltak azok, amik rendelkezésre álltak, ugye ezt mértük mi. Ugye mi csak a vízfelületen mozogtunk csónakkal, és csak a hajózható részeket mértük, vagy pontszerűen, vagy pedig szonárral. Ez mindig azt határozta meg, hogy ez a szabad vízfelület, amit hajózható, az milyen széles. Ha ez nagyon keskeny, akkor értelmetlen a lidár vagy a szonárral dolgozni, mert ugye ahhoz kell egy minimum távolság, amin az ember hajózik, vagy valamilyen drónhajót mozgat, viszont pontszerű mérést egy csónakba haladva lehet csinálni. Tök jól lehetett használni a PCS-nek azt a fajta keresztszelvény, nem is tudom, minek nevezzem, ezt a clipframe ablakot. Ugye ebbe Zsolt nem beszélt róla, de ugye ezt mutatta, hogy úgy működik, hogy ami a clipframe 2D nézet ablakban van, én ezt akkorára nyitom, zárom, amekkorára akarom, úgy forgatom, ahogy tetszik, az tükröződik a 3D nézetbe, és van benne egy olyan kapcsoló, hogy profil mód, olyankor azt csinálja, hogy ami ezt a vastagságban lévő összes információt, azt így összepréseli, rávetíti arra a tengelyre, és hogyha nem túl vastag az a clipframe, akkor egy ilyen nagyon jól értékelhető, jó zsíros pontfelhő vonalat lehet kihámozni az adatokból. Ugye itt tök jól látszik, hogy itt van az épületnek a teteje, a fal nem látszik, de igazából ez nekem nem is volt fontos. Egyik partél, másik partél, vagy talán itt a partél, most itt nem rajzoltam be. Ez biztos, hogy valamilyen uszadék. Tehát amikor a lidár készült, akkor itt minden vízfolyáson van nálunk uszadék, tehát az biztos, hogy az. Ez ugyanannak a vízfolyásnak egy másik keresztszelvénye. Itt is ugye minden megtalálható volt, ami az ember életét megnehezíti. Egyedül, hát ezt lehetett szépen értelmesen végigmérni, a többit ebből kellett kihámozni. Viszont mivel ott voltunk kint, láttuk, hogy hogy néz ki, utána már ebből, meg a rendelkezésre álló ortofotóból nagyon könnyű volt a partéleknek a megrajzolása. Próbálkoztam azzal is, hogy rárajzoltam ezekre a szerkesztendő keresztszelvényekre az aktuális vízszinteket, ugye ezt elég könnyű volt előállítani, ezeket nagyon könnyen be lehet rajzolni, mert ugye bármilyen sépállományt létre tudok hozni, oda olyan vonalat rajzolok be, ami nekem tetszik, mert a vízfelszín ilyen esetben segíthet az embernek ahhoz, hogy megtalálja a medernek a többi részét, még akkor is, hogyha ez egy osztályozatlan pontfelhő, és abból kell kihámozni a száraz részeket. Ugye ez egy ilyen jó sikerült valami lett. Itt van egy zsilip, nem kellett bőlére ereszteni, hiszen csak az volt a kérdés, hogy mekkora az a terület, amin víz keresztül tud folyni. A zsilipet ezért meg kellett szépen, vagy legalábbis ezt a zsiliptestet úgy vonalasan viszonylag jól megrajzolni. Ugye van egy előfenék, ami burkolt, van egy utófenék, ami burkolt, ott van egy
keresztszelvény, és ezeket a keresztszelvényeket is szépen ki lehetett szerkeszteni, és itt van a partélnek a vonala. Szóval igazából nagyon hatékonyan lehetett dolgozni, még akkor is, hogyha az ember először csinálta, mert minél többet szerkesztettem benne, annál élvezetesebb volt. Ugye az a végtermék, ami elkészült, az keresztszelvény, hosszszelvény, helyszínrajzot nem tettem ide, mert gyakorlatilag egy felülnézeti rajz a mért pontokkal. Nincs rajta túl sok minden, de a kollégáim is, akik látták, némelyik kérdezte is, hogy hát ez és ez és ez. Hát mondom, műszaki ember vagy, ott van az adat, DXF, minden az ez és ez az benne van. Tehát szerintem nem kell túl sok adat bele, mert az úgyis csak a helyet foglalja el onnan. Ami tök jó dolog, hogy ott mondjuk a projektben kívánalom volt, hogy minden szelvénybe készüljön legalább 2 fénykép, ezt akkor se értettem, meg most se értem. Az, hogy a műtárgyaknál készítettünk fényképeket, annak nagyon sok gyakorlati haszna volt, ugyanis ezeket a fényképeket, ha helyezővel kapcsolva készítettük el, akkor utána megfelelő helyre ide bele tudtuk integrálni a 2D nézetes ablakba, és hogyha hát ugye hogy zajlik egy feldolgozás? Hát nem úgy, hogy kimegyek, megmérem és délután feldolgozom, tehát nem tudom, hogy ez kinél életszerű, nálunk sajnos nem az. Tehát amikor még friss az ember fejébe az információ, nem akkor rajzolja meg, hanem majd esetleg 3-4 hét múlva, amikor már nem emlékszik rá. Viszont a fényképekből, hát ebből pont mondjuk nem, de ez nem egy jól sikerült kép. Próbáltuk azért egy idő után a műtárgyakat úgy fényképezni, hogy lehessen látni, hogy mi az a keresztmetszet, amit meg kell rajzolni. Akkor még, amikor dolgoztunk, akkor nem készült el ez a menüpont. Ugye ez arra hivatott, ugye ezt a Zsolt mondta, hogy pontszerű és pontfelhőszerű állományok vegyesen együtt dolgoznak. Hát én állami cégnél dolgozok, tehát mi azért nem vagyunk olyan jól eleresztve anyagilag, bár azért nem panaszkodhatom. Egy lidár eszköz van az összes vízügynél, tehát egy drónos lidár eszköz van, és mindenki oda leadja az igényét, és akkor majd egyszer mindenki megkapja, amit lerepültek. Tehát lehet rendelkezésre álló lidár felmérése az embernek, de a munka 80%-a az pontszerű mérésből áll össze. A hátránya nyilván az, hogy az adat megszerzése az nyűgösebb és fáradtságosabb, viszont a szerkesztése meg nagyon egyszerű, mert ez a menü, ez csak a pontszerű adatokból képes dolgozni, és ha minden igaz, akkor ide csináltam egy videót. Elindult. Ugye tök jó az, hogy mindjárt tükrözi majd az adatokat a 2D, 3D ablakból. Hoppá. Egy kis magyarázat. Ugye a partél felépítése pontokból, annak az a célja, hogy az adott vízfolyás 2 partélét gyakorlatilag egy lépésbe elkészítse. Ehhez az kell, hogy a mért pontokat tudjuk, vagy a partélt alkotó pontokat tudjuk, hogy micsodák, illetve szüksége van egy trailre, egy olyan tengelyre, aminek a magassága 0. Ez a zöld színű vonal, ez a 0 magasságú vonal, bár itt most nem látszik, hogy ez 0 magasságon van, és akkor inkább itt mutatom a 2D ablakba. Ez azt mondom, hogy a nyilvántartási tengely, ami elkészült valamilyen, na mindegy, valahogy valaki megrajzolta, a fehér, az pedig, amit mi mértünk meg. És akkor
működik. Ugye megnyitom a mérés attribút, a mért pontok attribútum tábláját, jobb és bal partérpontok halmazát kijelölöm, ezt elindítom, megmutatom neki, hogy melyik a tengely, és kész. És kész a két partér. És ezt most direkt elrontottam. Ugye a hiba abból adódik, hogy a trail tengelyem az odébb van, mint az egyik partér, de ott fölül az felső ikonsoron, amivel a shape állományomat tudom szerkeszteni, ott van vertex hozzáadása az adott vonalhoz, és annyit csinálok itt éppen, hogy hozzáadom a töréspontot a vonalhoz, a másikból kitörlöm, és utána a hozzáadott töréspontot a helyére fogom igazítani. És itt jó lett. És majd mindjárt innen is eltűnik ez a nem jó pont. Oké. Ugye ezt később tették bele ezt a menüt a Zsolték, viszont ez nem csak, tehát az, hogy egy vonalláncot, ugye ezek 3D vonalláncok, mindegyik, aminek magasságot adok, 3D vonalláncként lesz definiálva, úgyis, elindultam még egyszer. Úgyis fogom tudni kiírni, nálunk elég sok minden térinformatikai alapon van, tehát mi a 3D vonallánc állományt gyűjtjük is egy központi adatbázisba, leginkább a keresztelvények és a partélnek a halmazát. Az a jó egyébként benne, ebbe a hidrós modulba, hogy függetlenül attól, hogy ez vízfolyásra készült, azt a menüpontot, hogy én gyakorlatilag egy minimális energiával kössek össze egy bazi hosszú vonalláncot, utána azzal azt csinálok, amit akarok. Tehát ha akarom, nulla magasságra leviszem, ha akarom, kimásolom valahova. Most ez azt hiszem egy 1,5 kilométer hosszú csatorna, ahol talán 15 vagy 20 szelvény van mérve, tehát 15 vagy 20 pontot kéne összekötni, ami, hogyha kattingatva kötöm össze, az se egy nagy energia, de van olyan vízfolyásunk is, ami 127 km, tehát ott már biztos valakinek az anyukája is szóba fog kerülni. Ez nem volt a projekt része, hanem ez már a kíváncsiságból fakadó dolog. Ugye itt a felső képen ez Solton van a Dunaparton, itt a saját vízügyes lidárunkkal készült parti felvétel van, ez pedig a győri kollégáknak a multibeames mérőhajója készítette. Ugye ott az a keskeny kis csík, ahol nem ér össze a két pontfelhő, de van egy víz alatti pontfelhő, van egy víz feletti pontfelhő. Ezen a helyen 1 vagy 2 éve fönnakadt egy uszály, olyan szinten, mivel nagyon keskeny a hajóút a Dunán, hogy nem lehetett hajózni. És lerángatták az uszályt a homokpadról, aztán utána meg kellett mérnünk, hogy a gázlónak a szélét az uszály mennyire tette tönkre. Itt ez volt a feladat. Multibeammel is mértek a kollégák, mi is mértünk single beammel is. Nagyon jól tudtam erre is használni, még a hidrós modult is, hiszen azt definiáltam, hogy ott van a Duna, ami egy vízfolyás, van neki medre, van neki partja, aztán majd valamit kihozok belőle. Ez egy dunai mellékág, itt is volt a parti részre lidáradatunk, mértünk hozzá medret, ezt egysugaras eszközzel mértük, mert nekünk az van, csináltam rá tengelyt, csináltam rá keresztelvényeket, és szerettem volna valamilyen
3D modellt építeni belőle, mert itt kíváncsi voltam rá, hogy tudok-e olyan érdemi dolgot csinálni, hogy építek, vagy belerajzolok egy mintakeresztszelvényt, és esetleg térfogatokat számolok. Ez a jó az állami cégben, hogy az ember néha ráér, és akkor bír kísérletezni mindenféle baromsággal. Ugye a dolog, azt nem mondtam, de ennek a hidromodulnak az alapkoncepciója az, hogy a medernek a tengelye az abban a mért pontban van, amelyik a legmélyebb. Vagy a közepe és a legmélyebb. Tehát ez ízlés kérdése, de alapvetően a legmélyebb pont. Azokból a pontokból kell a medertengelyt felépíteni, annak a medertengelynek kell legyen egy iránya, az összes többi vonalnak igazából érdektelen az iránya, csak a medertengelynek. A medertengely iránya az vízfolyással megegyező kell legyen, mert utána, amikor szelvényezek, akkor ő a medertörés pontjaiba fogja a keresztszelvényeket elhelyezni, a szelvényezés szabálynak megfelelően folyással ellentétes irányba. Lehet megadni szelvényeltolás értékeket, tehát nem muszáj egy szelvényezést nulláról indítani, meg kell neki mondani az AutoCAD analógiájára, hogy a keresztszelvény jobban, mintavitéli szélessége az mekkora, illetve ki kell jelölni azt a mezőt, hogy a szelvényérték hova legyen letárolva. Ugyanis ő úgy működik, hogy minden egyes keresztszelvénynek van egy tengelye. Ez a tengely, már a keresztszelvény tengely, ez a medertengely pontjának a magasságában van. És a keresztszelvény tengelyhez tartozik egy keresztszelvény vonal. A szelvényszámokat a keresztszelvény tengelyekhez tárolja le, tehát ez okozhat némi értetlenkedést, ha az ember nem lát bele abba, hogy ugye ott korábban mutattam olyan rajzokat, ahol a műtárgy be volt építve a keresztszelvénybe. Ugye a műtárgynak a vonalát és a parti résznek a vonalát, vagy a medernek a vonalát, azt két különböző vonalként fogja definiálni. Ez ugye azért van, mert hogyha én ezt kiírom DX-be, akkor azokat más jellemzővel tudom ellátni. És mivel az több vonalból áll, egy keresztszelvény metszett vonala, az nem egy darab vonalból állhat, hanem akár többből is. És ahhoz már nem lehet számot hozzárendelni. Itt ugye megpróbáltam modellt építeni az előző mérésből. Én itt azt tapasztaltam, hogy először ráküldtem a pontfelhőre is a modellépítőt, de az vakvágány volt, mert nagyon sok adat állt rendelkezésre, tehát fölösleges volt, de ez már korábban elhangzott. Viszont nagyon sok kontúrvonalat tudtam létrehozni a pontfelhőből, a partélnek a vonalát, a vízszintnek a vonalát, a hozzámért mederpontokat, ugye azok a sötétkék vonalak. Csináltam kisebb területeket, nagyobb területeket, és azt tapasztaltam, hogy igazából tök jól meg tudom csinálni a modellt, még sokkal jobban meg tudnám csinálni, hogyha nem a nyers mérést használnám fel, hanem azt rávetíteném egy keresztszelvénytengelyre, mert akkor sokkal szebbek lennének az élek. Egy modellépítésnél mindig az a lényeg, hogy ezeknek a 3D-s éleknek úgy kell, hogy álljanak, hogy erről is volt szó, hogy a lehető legjobban reprezentálja azt a terepet, amiről ő készült. Most, hogyha ezek az élek ilyen nem is tudom minek nevezem, ilyen átfedő élek, amik nem szállirányban vannak, akkor ezek nem fognak jól reprezentálni, ezeket vissza kell váltogatni. Na most ő ezt nem tudja, mert a modellépítő az neki egy ilyen kiegészítő funkció, de nem is arra készült. De meg tudtam vele csinálni, és utána tudtam ezt, tehát ebből csináltam egy értékeltő verziót, és ezt tudtam használni. A térfogatelemzés szintén nem az ő feladata, ő csak egy kiegészítő funkció, ott csak egy információt tudok kinyerni belőle, hogy az a térfogat, amire kíváncsi vagyok, egy viszonyítási részhez képest az mekkora, de
igazából oda jutottam, hogy az a kísérletezés, az nekem egy jó eredményt adott vissza. Itt volt egy olyan felmérésünk, hogy egy tározó tér felmérésről volt nagyon sok lidár adat, csak egy része van, és kíváncsiságképpen ebbe a projektbe felmért csatornát, annak a mérési adatait azt belehánytam oda, mert az a csatorna az pont ott van, ahhoz a tározótér van. Ugye a tározót síkvidéken ne úgy képzeljük el, hogy hát egy tök szép nagy meder, mert ez nem igaz, hanem egy vége láthatatlan nagy területen egy nagyon kicsi mélyedés. Akár talán csak épp, hogy 1,5 méter. És valahol lehet, hogy van benne valamilyen vízlevezető meder, ami arra volt korábban hivatott, hogy a belvizeket innen elvigye, most meg már más a cél. Na mindegy, és itt az elkészült DXF feketén sépeket csináltam belőle, ez most nem sikerült, úgy van, igen. És megnéztem, hogy hogy néz ki, tök jól néz ki, itt egy osztályozott lidár állt rendelkezésre, ott van az összes növényzet, ami itt meg már nincs és nem is kell. Tehát elméletileg erre is föl tudjuk használni, hogy erről készítsünk valamiféle olyan dokumentációt, ami nekünk valamilyen tervezési feladathoz, vagy akárkinek valamilyen tervezési feladathoz kapóra jöhet. Tehát kombinálható ez a hidrós modell, vagy ez a hidrós beágyazott program rész a PCS-nek egyéb részeivel, mert tök jó használható. És azt hiszem, ennyit szerettem volna. Köszönöm szépen!